Sziasztok, üdvözöllek titeket újra a csatornámon! Mai videóban egy nagyon különleges könyvajánlóval készültem nektek, ugyanis nem én ajánlom a könyveket, hanem Taylor Swift, és azokra a könyvekre reagálok, amelyeket ő ajánlott, és én már olvastam, vagy készülök olvasni őket. Nemrég jött az életembe egy kisebb Taylor Swift rajongás, ugyanis a párom nagyon-nagyon szereti Taylor Swiftet, és amik mögöttem látható bakelitek, azok is az ő bakelitjei, amiket ide kitettem a videó hátterébe, és ennek apropóján arra gondoltam, hogy megnézem Taylor Swift milyen könyveket szeret olvasni, ugyanis köztudottan ő is egy olvasó ember, emellett ahogyan megismertem a dalait és a személyiségét, nagyon sok pontban tudtam vele azonosítani, és hát mikor megláttam, hogy milyen könyveket szeret, azonnal tudtam, hogy ő is egy rokon lélek számomra. Ennek apropóján szeretnék nektek most 5 könyvet mutatni, amelyet Taylor Swift ajánlott, és kint van a neten, hogy ő nagyon szerette, és hát én is nagyon szerettem ezeket a könyveket. Az első könyv az hatalmas kedvencem volt tavalyi évben, nem más, mint a Manderley ház asszonya, avagy Rebecca. Ezen a néven is fut külföldön, vagyis külföldön ezen a néven fut, és a magyar fordítása a Manderley ház asszonya. Ez Taylor Swiftnek is nagy-nagy kedvence, és amilyen borongós atmoszférája van ennek a könyvnek, például a Folklore, Evermore albumokon is Taylor Swiftnek a zenei nagyon hasonlóak. Ez a kicsit krimis, kicsit borongós típusú könyv, nagyon jól átjön egyes dalain is Taylor Swiftnek. Ez a történet egyébként a múlt században játszódik, egy olyan nő a főszereplője, akit egy özvegy ember vesz feleségül, és hát át kell vennie a Manderley házat, ő lesz az új úrnő, a második, és egy nagyon érdekes női lélektani regényt láthatunk kibontakozni ennek a nagy-nagy klasszikusnak a sorain belül. Nekem tényleg az egyik legnagyobb kedvencem, és mindenféleképpen tudom nektek ajánlani, a film is nagyon jó élmény belőle. Következő könyv szintén nagy kedvencem volt, ez nem más, mint a Ne bántsátok a fekete rigót Harper Lee-től, amely szintén egy nagy-nagy klasszikus az amerikai irodalmon belül, a rasszizmust veszi főként központjába, gyerekek szemszögéből, egy nagyon izgalmas történet, én tényleg végig imádtam, és csak ajánlani tudom nektek, az egyik legkihagyhatatlanabb klasszikus, amelyet valaha olvastam, az egyik legnagyobb kedvencem lett. Ez a könyv molyan landolt is a kedvenc könyveim listájába, így mindenféleképpen tudom nektek ajánlani, és örülök, hogy Taylor Swiftnek is ennyire meghatározó volt ez a regény. Az is lehet egyébként, hogy neki még amúgy kötelező olvasmány is volt Amerikában. Következő könyv, tinikorom nagy-nagy kedvence, amelyet összesen 4-szer újraolvastam, és 4-szer végigbőgtem, és a filmet is nagyon-nagyon szerettem belőle, azt meg már vagy 40-szer láttam, ez nem más, mint a Csillagainkban a hiba, John Green-től, amely tényleg az egyik legmeghatározóbb könyve volt szerintem az én generációmnak, vagy az én évjáratomnak. Annyira sokan szerettük egyébként álsuliba, annyira sokan olvastuk. Tényleg mindenki olvasta, aki könyvmaj volt akkoriban, is látta a filmet belőle. Itt tényleg egy nagyon kihagyatlan könyve annak az évtizednek, én szerintem az egyik legszebb romantikus szerelmes történet fiatal gyerekek között, akik hát megvan pecsételve a sorsuk, ugyanis rákosak, és ez egy nagyon mély történet, nagyon meg tudja érinteni az olvasók lelkét. Aki még nem találkozott vele, én tényleg bátran tudom nektek ajánlani ezt a történetet, szerintem eszméletlen jó alkotás. Következő könyv nem más, mint Sally Rooney egyik könyve, a Baráti Beszélgetések című könyv, amelyet én is olvastam az írótól, ez volt az első könyv, amelyet olvastam tőle, és én nagyon-nagyon szerettem, egy különleges szerelmi sokszöget láthatunk ebben a történetben, Dublinban játszódik, és eszméletlen
sok fontos dolog a könyv témája közé sorolható. Egy nagyon mély lélektani regény a barátságról, a kapcsolatokról, a felnőtté válásról, és még sorolhatnám mennyire sok-sok mindenről. Egy LMBTQ könyv is még mellé taglalja azt is, milyen az, mikor egy olyan férfiba szeretsz bele, aki nős vagy párkapcsolatban él, milyen szeretőnek lenni, milyenek a nyílt kapcsolatok, és egyáltalán milyenek az emberi kapcsolatok. Egy nagyon meghatározó könyv volt számomra, és én is nagyon-nagyon szerettem. És az utolsó könyve a videónak, amely szintén egy Sally Rooney könyv, nem más, mint a Normális emberek. Ő egyébként Taylor Swiftnek Sally Rooney az egyik kedvenc írója, és én is megpróbálkoztam anno a Normális emberekkel, viszont nem lett... Miért nem fókuszál? Fókuszálj! Na végre! Én is megpróbálkoztam anno a Normális emberekkel, viszont nem lett számomra akkora nagy kedvenc, sőt, még se olvastam, szóval félbehagytam, pedig nagyon ritkán hagyok félbe könyveket, viszont újra szeretném olvasni, és még egyszer meg szeretnék vele küzdeni, és utána fogom majd meglátni, hogy végül is mi a véleményem róla, de ha Taylor Swiftnek ennyire tetszett, akkor én is el fogok rajta gondolkodni, hogy mi az, ami ennyire jó ebben a könyvben, és tudom, hogy baromira megosztó ezt, vagy nagyon utálni, vagy nagyon-nagyon szeretni, lehet a kettő közt nincs választató út, majd meglátjuk, hogy végül én hogy döntök, de nagyon várom már, hogy milyen lesz végül a második megpróbáltatások után a Normális emberek. Ez lett volna az a top 5 könyv, amit én most összeválogattam, de ebben a listában olyan könyvek is szerepelnek, mint például a Harry Potter könyvsorozat, vagy akár az Éhezők viadala. Még külön fun fact érdekesség, hogy olvasta Taylor Swift az Ahol a folyamirákok énekelnek című könyvet is, sőt, még egy dalt is írt a könyvhöz, a könyv olvasása után, amely a filmben, ha jól tudom, benne is lesz, és már az előzetesben is ez a dal hallható, a Carolina. Szerintem eszméletlen jó dal lett, és nagyon jól ragadja meg a könyvnek a lápos, mocsaras hangulatát, ezt az egész borzongató 50-es, 1950-es évek típusú hangulatot. Szóval azt a dalt is, ha gondoljátok, hallgassátok meg, vagy akár a könyv olvasása során, és nagyjából ennyi lett volna a mai videó. Egyébként a Folklore és az Evermore albumokat én nagyon sokszor hallgatom olvasás közben. Ez a kettő album az, amelyekre én mindig tudok olvasni, és ha például vonattal utazom, beszélgetnek körülöttem, én mindig bedugom a fülest, és mindig ezeket a dolgokat hallgatom, és nagyon-nagyon-nagyon szeretek rájuk olvasni, mert eszméletlenül hangulatos, csilles, őszi típusú zenék ezek, nagyon jól lehet rá tényleg vibe-olni, és eszméletlenül nagyon-nagyon szeretem őket. Szóval gondoljátok, hallgassátok meg ti is akár olvasás közben Taylor Swiftet. Köszönöm, hogy megnéztétek ezt a videót, remélem, hogy tetszett nektek. Írjátok meg, ha ti is szeretitek Taylor Swiftet, vagy ha ti is olvastátok már Taylor Swift ajánlására ezeket a könyveket. Hamarosan érkezem a következő videóval, addig is mindenkinek szép napot és jó olvasást kívánok. Sziasztok!